küzdelem folytatódik. Az MHB letéti jegy mindig felülkerekedik, mert kamata 1%-kal meghaladja a hivatalos fogyasztói árváltozás mértékét. Újabb nagy nyerési lehetőség. Öröklakást, 2 személyautót és sok más értékes nyereményt sorsolunk ki 7 millió forint értékben az április 7-éig meghosszabbított határidőig vásárolt letéti jegyekre. A Magyar Hitelbank letéti jegyével nyertügye van. Körös körül Univerzál. A Békéscsabai Univerzál áruházban egy helyen megtalálja mindazoknak az árucikkeknek a széles választékát és bőséges kínálatát, amelyekre otthonához, öltözködéséhez, szabadidejének kellemes eltöltéséhez szüksége lehet. A legnagyobb áruház a Körös körül, az Univerzál áruház Békéscsabán. A kedves salátaöntetek most már poralakban is kaphatók. Fűszeres, tormás, kapros, fokhagymás. Tejföllel, joghurttal pillanatok alatt elkészíthetők. Kompakt salátaöntetek mindig bevetésre készen. Friss erő. Ez a Canada Dry. Az idő az ön otthonában is múlik. Előbb-utóbb döntenie kell. Mi segítünk önnek, és alkalmazkodunk. Alkalmazkodunk az ön ízléséhez, otthon a hangulatához. Bútorker. Bútorbolt. Budapest, 22. kerület. Varga Jenő tér 15. A Pietra padlólap egy életen át elkíséri. Kövesse ön is Horváth Rozi tettét, s kóstolja meg saláta ön tetét. Pokolgép. Éjszakai bevetés. Megjelent az új Pokolgép nagylemez. Lemezújdonság. Az igaz, hogy én itt lakom, de a pénzt a takarékszövetkezetnél gyűjtse. Útba esik jövetmenet, a takarékszövetkezet. Körös körül Univerzál. A Békéscsabai Univerzál áruházban egy helyen megtalálja mindazt, amire otthonához, öltözködéséhez, szabadidejéhez szüksége lehet.